Sziasztok! 2026. január eleje van, és hát az elmúlt egy év az a Rack'n'Roll csatorna szempontjából is részben a lítium-vas-foszfát akukról szólt, ugyanis a 112 videót készítettem egy év alatt, és ebből 30-nak a címében szerepel valamilyen formában a lítium-vas-foszfát kifejezés, és hát ez nem véletlen. Ez az akkutechnológia az elmúlt egy-két évben vált valójában így mindenki számára, az átlagemberek számára is elérhetővé. Nagyon sok kínai cég foglalkozik ilyen akku gyártásával, és ezek közül a cégek közül nagyon sok az elmúlt egy-két évben Európában is elkezdte árulni a termékeit, európai raktárból, és hát ugye ennek kapcsán jutott el hozzám is legalább 5-6 márkából többféle kapacitású, többféle ilyen akku, amikről egy csomó bemutató videóm is van, meg hozzá kapcsolódó egyéb videók. És ráadásul pont ez alatt, az elmúlt egy-két év alatt ezeknek az akuknak az ára, ami valójában az egyetlen ellenük szóló tényező volt eddig, hogy viszonylag magasabb az ára, mint az hagyományos ólomsavas akuknak, ez is megváltozott, hiszen míg 2 évvel ezelőtt nagyjából kétszer annyiba került egy ugyanakkora kapacitású lítium-vas-foszfát akku egy ólomsavashoz képest, addig mostanra már ott tartunk, hogy még egy ólomakú kétszer olyan nehéz, körülbelül fele annyi teljesítmény vehető ki belőle ténylegesen egy ugyanakkora kapacitású akkuból a technológiája miatt, és az élettartama meg körülbelül 10 akkora, mint egy vagy mint egy lítium akkumulátornak, de ezzel együtt most már nagyjából az áruk ugyanott van, tehát ugye a legolcsóbb ilyen lítium-vas-foszfát akukból, mondjuk a 100 amperórások, azok nagyjából árba ott vannak, ahol egy ilyen középkategóriás ólom munkaakku van most jelenleg Magyarországon. Tehát valójában már ez az egyetlen érv, ami még valamennyire szólhatott az ólomakuk mellett, hogy olcsóbbak, már ez is megszűnt. Úgyhogy én azt gondolom, hogy továbbra is érdemes ezzel a témával foglalkozni, hiszen a felfutási ív az még mindig tart. Szerintem ez az elmúlt 1-2 év alatt bekövetkezett árcsökkenés, ez ehhez még csak jelentősen hozzájárul. És most is egy ilyen akku érkezett hozzám, ez szerintem a legjobb méretkategória, ez a 140 amperóra, ami még viszonylag kicsi és könnyű, majd látjátok, hogy mennyire kicsi, viszont a 140 amperóra azért az már nagyon sok mindenre elég, például egy lakójárműben, vagy hogyha ilyenből egy 4-et mondjuk összekötsz, akkor az meg már egy nyaraló vagy horgásztanya ellátására is nagyon bőségesen elég. Most ez a Li-Think márkájú akku érkezett, ez a márka még nem volt nálam, nézzük meg, hogy mi is van a dobozban, aztán meg természetesen a szokásos kapacitástesztet, meg a belső ellenállását is meg fogjuk nézni, hogy kiderüljön, hogy tudja, amit ráírt a gyártó. Már láthattatok nálam csomó ilyen akku csomagbontást, úgyhogy ezt nem is akarom nagyon bonyolítani, de azért megmutatom. Van egy ilyen kis, ez már szinte standard ezeknél az akuknál, egy ilyen kis cívzárosan zárható kis mappácska. Ez egyébként egy kicsit jobb anyagból van, mint a szokásos, de hát igazából szerintem az aztán tök mindegy. Van benne német és angol nyelvű használati útmutató, ráadásul ez ilyen fényes és színes, igazából a szokásosnál ez is egy picivel jobb, egy ilyen gyors útmutató, hogy hogyan kell beüzemelni, ami ez garanciakártya és matrica. Ezt nagyon szeretik ezek az akkugyártók, valamiért azt képzelik, hogy az emberek, én nem tudom, rajongóvá válnak, és akkor ezeket a matricákat felrakják. Egyébként tök jól néznek ki, aranyosak, de hát azért én ilyeneket nem szoktam kiragasztani. Na, és nézd meg, ez a csomag, ez egyébként olyan szempontból is az átlagon felüli, hogy brutálisan biztonságosan van belerakva az akkuja. Itt van benne a kis illetve csavar, amivel ugye a sarokat rögzíteni lehet rá ehhez.
csak 2 ilyen rövid csavart adnak, van olyan akkugyártó, aki 4 csavart ad hozzá, és akkor vannak hozzá hosszabbak is. Igazság szerint, hogyha nekünk például a lakókocsiba az ilyen rövid csavar az nem elég, mert a töltésvezérlő kívül még több készüléknek a sarúja is alá van rakva, és úgy már nem igazán nem elég hosszú a csavar, szóval igazából az nem ártana, ha adnának hozzá egy hosszabbat is, de ez nem igazán perdöntő probléma. Na, és akkor itt van egy ilyen szivacs, és nézd meg, hogy úgy van bent az akku, hogy itt van kívül is egy ilyen brutál vastag, ilyen mélysejtes karton, meg van még egy réteg, látod, itt az körbeveszi teljesen, tehát ilyen dupla, ez nem is tudom, szerintem ezt simán így le is lehetne dobni, azt is kibírne. Szóval na, ez az átlagon felüli módon van becsomagolva, és akkor itt van maga az akku. Hát ez jelentősen kisebb, mint egy 100 Ah-s ólomakku, az körülbelül ilyen hosszú lenne, nagyjából a magassága meg a szélessége ugyanaz, de kisebb is úgy, hogy ez egyrészt 140 Ah, másrészt ugye ezeknél akár a teljes kapacitás 100%-a kivehető, az ólomakkuknál meg 50-60%-nál többet nem szabad belőlük kivenni merítés során, hogy ne károsodjon az akku. Tehát valójában ez, hát mondhatni, hogy 2-szer akkora teljesítményt tud, mondjuk, mint egy 100 Ah-s ólomakku, ami nagyobb is, meg az 2-szer ilyen nehéz, ez körülbelül ilyen 11-2 kg, egy 100 Ah-s ólomakku meg 21-2 kg, nekem volt olyan, először nekünk az volt a lakókocsiban, mielőtt lecseréltük ilyen vasfoszfátra. Ez egyébként még abban is különbözik a szokásos ilyen lítium-vasfoszfát akuktól, hogy nem tudom, itt mennyire látszik, hogy itt így kiszélesedik olyan módon, ilyen az autóindító akkumulátoroknak szokott ilyen lenni itt oldalt, hogy így kiszélesedik, ugye itt így alulról is itt le lehet szorítani ilyen csavarokkal leszorítható ilyen lemezekkel vagy fülekkel, tehát nem csak fölülről lehet valahol hogy lefogni, hanem itt is. Tehát ez lehetőséget ad erre is, hogy úgy építsed be például egy lakóautóba. Hát egyébként az építési minősége, az anyaghasználata az teljesen szokványos, tehát gyakorlatilag ezeknek most már szinte mindegyik ilyen, nálam volt kifejezetten olcsó Banggood-os lítium-vasfoszfát 100 Ah-s is, és a külsőre, így az építési minőségre az is ugyanilyen volt, tehát jó minőségű műanyagból van, teljesen jó minőségben összerakva, ezek most már mind ilyenek, és akkor ennek még egy ilyen remek kis hordozófüle is van, és mondtam, ilyen 11-2 kg, úgyhogy egyáltalán nem vészes cipelni sem, hogyha szükséges. Én ezt már feltöltöttem, úgyhogy most tudunk rajta nézni egy feszültséget, meg egy belső ellenállást. Egyébként ennek a kis műszernek a linkjét is meg tudjátok nézni, van róla videó, nagyon szuper, én azóta amióta megvan minden akkunál ezt használom, mert tök jól működik, jó minőségű kis cucc. 13,486 volt, hát ez jellemző ezeknél az akkuknál, hogy kb. Ilyen 13,5 volt a feszültségük teljesen feltöltve, és itt mutatja még, hogy 3,10 millióm a belső ellenállása, az teljesen rendben van, tehát igazából, sőt, az nagyon is jó, ezeknek az akkuknak olyan 20-25 millióm alatt még bőven jó a belső ellenállása, igazából ennél, hát volt már olyan, ami 2 körül volt, de a 2-3 az még bőven a nagyon jó kategóriába tartozik. A belső ellenállás azt mutatja meg, hogy milyen minőségű komponensekből van, megfelelő vastagságú keresztmetszetű és megfelelő anyagú vezetőkből van a belső vezetékelése, meg hogy a celláknak a felépítése és az anyag használata is mennyire megfelelő, minél kisebb a belső ellenállás,
annál jobb minőségű az az akku, és várhatóan annál nagyobb lesz az élettartama, és hiszen annál kevésbé melegszik, stb. Erről van egy külön videó, mondom, nézzétek meg ennek a műszernek a videóját, hogyha érdekel pontosan, hogy a belső ellenállás történet miről szól. Minden esetre ez a 3,1, ez teljesen jó érték. Na, gyorsan összeszerelem ezt a teszt szettet, amivel a kapacitását leszoktam mérni az akuknak. Máskor is több videóban ugyanezt használtam már. Egy 3500 wattos inverter, egy olajradiátor, meg egy ilyen mérő kütyű, amivel az akuból kivett teljes teljesítményt, áramerősséget, meg mindent nagyon pontosan lehet mérni. Így a végére most teljesen feltöltött állapotban van, 100%-ig le fogjuk meríteni, vagy hát 0%-ig, és így pontosan látni fogjuk, hogy mennyi volt belőle a kivehető áram. Bekapcsolom az egyik két fűtőszálából az egyiket, és akkor itt látod is, hogy egy 870 wattos kimenőt mutat az inverter, a kis mérőműszer pedig azt mutatja, hogy az akuból 931 watt megy kifelé. Ez a különbség ez abból adódik, hogy ugye az inverternek is van saját fogyasztása, tehát valamennyit a saját működéséhez is elhasznál. 870 wattot ad ki, innen 930-at vesz fel, tehát ezek szerint körülbelül 60 wattot ő maga is elfogyaszt. Itt az is látszik, ugye, hogy ez a 933 watt, ez ezen a 12,96 volton, mert ugye ennyire beesett a feszültség, ahogy rá érkezett az akkora terhelés, de hát ez is természetes. Ez 72 amper, ugye ez egy 140 amperórás akku, tehát ez azt jelenti, hogy körülbelül ilyen 50%-kal terheljük, igazából ezeknek az akuknak ez még bőven a tűrés határon belül van. Amíg itt megy a merítés, addig két extráját megmutatom ennek az akunak. Az egyik az, hogy self-heating, egyébként ott rá is van írva, ami azt jelenti, hogy képes saját magát fűteni, tehát igazából 0 fok alatt is képes töltődni. Általában ezeknek a lítium-vasfoszfát akuknak az a sajátossága, hogy 0 fok alatt nem hagyják magukat tölteni, ez viszont valami fajta beépített fűtőszálakkal tudja magát fűteni, és így veszi a töltést 0 fok alatt, és a másik extrája pedig az, hogy bluetoothos, tehát egy telefonos applikációról is vezérelhető, ezt is megmutatom nektek. Itt van a telefonomra, már telepítettem, annyi csak, hogy a Bluetooth-nak be kell kapcsolva legyen a telefonon, és látod, ilyen gyorsan már is csatlakozott, és itt mutatja is, hogy jelenleg 64%-os töltöttségen van, mert hát már megy, vagy 3/4 órája a merítés. 924 watttal merül, jelenleg 89,8 amperóra van még benne, és 71,7 amperrel merül, és egyébként itt az alkalmazásban még többféle dolgot, például az akunak a hőmérsékletét is, ami jelenleg 28,2 Celsius, ezt is lehet monitorozni. Ugye a merítés során az akuk mindig melegszenek, itt külön akár a töltést és a merítést is le lehet kapcsolni, tehát ha itt kikapcsolnám, akkor a kifelé menő áramot megszakítaná, és ezzel akár például, hogyha bent van a lakójárműbe, akkor az alkalmazáson keresztül le tudod kapcsolni, hogy semminek ne adjon áramot, és akkor nem kell bemászni az ágy alá, vagy kintről a tárolóba, ahol bent van, hanem az applikációból. Ez is vezérelhető, meg itt mind az összes cella, a 4 cella feszültségét külön-külön is lehet monitorozni, és itt még a nyelvtől kezdve mértékegységen át egy csomó mindent be lehet állítani, illetve itt gyakran ismételt kérdések, meg használati útmutató, meg egyebek is itt megnyithatók, illetve letölthetők.
Hát nagyjából ennyit tud az alkalmazás. Egyébként körülbelül ugyanezt szokták tudni az egyéb Bluetooth-os akuknak az alkalmazásai. Ez szerintem egy elég jól kinéző, elég jól átgondolt, jól áttekinthető és teljesen gyorsan és jól működő alkalmazás, úgyhogy szerintem ilyen szempontból ez teljesen rendben van. Ugye az ilyen lítium-vasfoszfát akuknak, hát le lehet őket ugyan 100%-ig meríteni, de azért az nem egészséges a számukra. Általában az ajánlott, hogy ilyen, mit tudom én, 15-20%-ig, ha csak addig meríted le, akkor az élettartamuk jelentősen meghosszabbodik. Ezt próbálja segíteni ez az akku is. Itt most a telefonom itt van töltőn, és közben már a merítés vége felé járunk, és hopp, most meg is jött egy üzenet az alkalmazásból, amiben arra figyelmeztet, hogy most már csak 14, illetve 13% a töltöttség. 18%-nál kezdte, és minden egyes százalék csökkenésénél küld egy ilyen push üzenetet. Gondolom, vagy valószínűleg ezt be lehet állítani, hogy mennyinél küldjön, de igazából ez hasznos, hogy ha nem is figyelsz, akkor is ő szól, hogy tulajdonképpen most akár be is fejezhetnéd a merítést, hogyha jót akarsz az akunak, ez egy jó plusz funkció. Ezzel én még nem találkoztam más Bluetooth-os aksik esetében, más márkák esetében. És közben meg itt már 125 amperóránál tartunk, tehát ugye olyan 11-2% van még az akuba, és még mindig 12,38 volt a feszültség, ez igazából tök jó ilyen merítettségi színnél. Na, eljött a vég, itt látszik a telefonos applikáción, hogy mutatja, hogy 0%, tehát szerinte teljesen le van merülve, és amikor ez eljött, akkor le is kapcsolta a BMS automatikusan az áramkimenetet, és akkor el is sötétült a kis műszer, de aztán egy néhány másodperc után, mikor kikapcsoltam az olajradiátort, elvettem a terhelést, utána visszakapcsolt, és most mutatja, hogy a legvégén, amikor ő úgy gondolta, hogy hát ő úgymond le van merülve, akkorra összesen 137,81 amperóra volt az össz kapacitás, ami kijött belőle. Itt látszik is az alkalmazásban, hogy szerinte ő most teljesen le van merülve, és ennyi lett a végeredmény, ez 1,75 kWh-nak felel meg, és így 11,53 volton van még mindig, ami szerintem tök jó ahhoz képest, hogy szerinte teljesen le van merülve. Hát igazából ez a 131,81 amperóra, ezért ez ugye a ráírt 140-nél kevesebb, de nagyon kevéssel mondhatni, hogy ez igazából a hiba határon belül van. Na és végül a másik extra funkció, amiről beszéltem, másnap reggel van, az éjszakát itt kint töltötte az akku az asztalon, amint látod, havas a táj, körülbelül -1-2 fok van. Ide becsomagoltam ebbe a kukás zsákba, hogy ne essen rá a hó. Ez az akku képes valami fajta fűtőszálakkal hőn tartani magát, és így képes 0 fok alatti hőmérsékletben is tölteni magát. Ugye a lítium-vasfoszfát akuknak az egy általános jellemzője, hogy 0 fok alatt úgy van beállítva a BMS-ük, hogy nem is hagyják magukat tölteni, mert akkor károsodna a celláknak a belső szerkezete. Viszont hát van olyan helyzet, mondjuk például egy lakójárműben mondjuk elmész síelni a lakóautóval, és hát elég kellemetlen lenne, hogyha egyszer csak azt mondaná az akku, hogy akkor ő mostantól kezdve már nem hajlandó működni, mert kint a lakóautónak a fűtetlen tároló részében mondjuk 0 fok alá hűlt, és akkor innentől kezdve neked nincs áramod, vagy ugyanez egy horgásztanyán, vagy bárhol is probléma lehet. És az, amelyikben ilyen beépített fűtés van, az úgy működik, hogy amikor megkapja a töltőáramot, amikor 5 fok alatti hőmérsékletet érzékel, és olyankor először felfűti a cellákat
egy ilyen biztonságos 5-10 fok vagy a fölötti hőmérsékletre, és utána kezdi el csak őket tölteni. Ez az akku most az éjszakát itt kint töltötte, amint látod, havas a táj, olyan -1-2 fok van, mostanra olyan 3 fok körülire a belső hőmérséklete is lehűlt, ezt meg is tudjuk nézni, hiszen ugye az applikációban a hőmérsékletet is mutatja. Már is belépek, és már is mutatom. Ugye eléggé gyorsan csatlakozik, és akkor itt látszik is, hogy jelenleg 3 fok az akkunak a hőmérséklete. Mindjárt megnézzük, hogy mi történik akkor, hogyha rákapcsolom a töltőre, és ha már töltő, én amúgy ezt a 40 amperes Redodo töltőt használom már jó ideje. Erről is van külön bemutató videó, itt meg tudjátok nézni, a felső sarokba berakom a linkjét. Én ezt ideális méretnek tartom a töltők közül, mert ez a 40 amper, ez ugyan felső határeset, de még a 100 amperórás akuknál is elmegy, és ahhoz meg elég nagy, hogy a nagyobb, akár több 100 amperórás akuknál is ez a 40 amper azért már lehetővé teszi, hogy ne egy napig tartson a töltés. Egy ilyen 140 amperórás akunak a 0-ról 100-ra feltöltése ugye 3,5 óra egy ilyen töltővel, és hát az meg, arról is van külön videóm, azt is meg tudjátok nézni, hogy miért érdemes külön lítium-vasfoszfáthoz való töltővel tölteni az ilyeneket, egy volttal magasabb töltőáram, meg másmilyen töltési görbe. A lényeg, hogy ezeket ideális esetben a hozzájuk fejlesztett töltővel érdemes tölteni, és ráadásul ez a töltő olyan, hogy látod, ilyen a töltő kábele, hogy egy ilyen nagy csatlakozóval így szét is választható, tehát nem kell mindig leszedni a töltővezetékek saruit az akkuról, hanem egyszerűen csak így le is tudod húzni. Itt látszik, hogy a 3 fokról már 3,5 azonnal egy néhány másodperc után, tehát látszik, hogy tök gyorsan elindult a melegítés. Itt látható is, hogy néhány másodpercenként egy tizeddel megy fölfelé a hőmérséklet, tehát elég hatékony ezek szerint a beépített fűtése, elég gyorsan tudja melegíteni, úgyhogy nagyon gyorsan elérte az 5 fokot a hőmérséklet, és innentől kezdve úgy néz ki, hogy már a töltés is elindult, ugyanis 56%-ig töltöttem fel tegnap, úgy hoztam ki éjszakára, és most már 1%-kal följebb is ment, és közben látod, itt a hőmérséklet már közben 6,2. Ennyit tudtam végül is erről az akkuról nektek elmondani. Nekem ez volt az első ilyen, ami ilyen belső fűtéssel rendelkezik, és ez teljesen jól működik. Most itt egy ilyen, nem is tudom, egy néhány perc elteltével 14,1 foknál tart, és már 61% a töltöttség. Ha jól rémlik a leírásból, akkor 15 fokig melegíti fel magát, számára az ideális. Igazából ezeknek az akuknak a szobahőmérséklet az ideális, de ami ilyen belső fűtéssel rendelkezik, azok használhatók 0 fok alatti hőmérsékleten is, például a lakójárműbe, vagy nyaralóba, vagy bárhol, ahol kénytelen vagy fűtetlen helyen elhelyezni. Nekem teljes mértékben tetszik ez az akku, mindenben hozta az elvárásokat, az a kicsit több mint 2 amperórányi differencia, amivel kevesebbet mértünk, az igazából ilyen körülbelül hibahatár, ez igazából belefér. Hogyha esetleg nem mondtam volna még, akkor a linkjét belakom a videónak a leírásába, ott meg lehet venni, meg tudjátok nézni az összes adatait, szállítási költség és egyéb költségek nélkül rendelhető. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó is a számotokra, hogyha igen, akkor kérek egy lájkot, szokás szerint iratkozz fel, ha még nem vagy, mert hasonló videók jönnek a jövőben is, és hogyha esetleg mobil eszközről nézel, akkor hype-olni is tudsz, hogy másokhoz is könnyebben eljuthasson ez a videó. Találkozunk legközelebb, sziasztok!